Amikor 16 éves voltam, még én is egy hétig bírtam ki egy fesztiválon, konzerveken például. És engem annyira nem zavart ez a higiénés tényező, vagy valami ilyesmi, egyszerűen így jó volt szabadnak lenni, az, hogy jól éreztem magam a szülői felügyelet nélkül. Nyilván ez egy idő után kopik az emberből. Amikor már 30 vagy, akkor már tudod, hogy mit találhatsz meg egy fesztiválon, és mit várhatsz el tőle. Nem kell feltétlenül egy hétig ott lenned ahhoz, hogy megtaláld majd azt az egy pontot, amiért érdemes volt elmenni. Én azt gondolom, hogy az inkább korfüggő. Ki az, aki szeret mondjuk egy hétig ott menni egy fesztiválon, ki az, aki csak néhány napra megy el. Meg hát ugye a komfortérzetünk is más, azért 30-on túl már hátlisabb vagy. Vannak, akik gyárban dolgoznak 3 műszakot, szerintem hálát adnának a sorsnak azért, hogyha csak egy napra is eljöhetnének, hogy ezen siránkozzunk, hogy ja Isten, tojtóba pisillettem, csak meg sátorba aludhattam, még mások meg 12 órát dolgoznak folyamatosan, hát ne, azért ezen ne sírjunk. Ez egy nagyon-nagyon nagy jó tétemény. Azért születtél szabadnak, hogy magad köré építsd a szabadság korlátait. Csontos Márta. Sose halunk meg, vagy inkább csak ritkán.